Halihó mindenkinek! Délután 2 óra van, és már egy ideje úton vagyok. Délelőtt már voltam egy múzeumban, a Kiotói Nemzeti Múzeumban. Hát ott nem lehetett videózni, meg képeket csinálni sem, úgyhogy onnan nem lettek most videók, de az udvarról van pár képem, úgyhogy azokat ide majd bevágom. Ez amúgy Japán egyik legjelentősebb művészeti múzeuma, amely a Heian kortól az Edo korig terjedő időszak kiotói kultúrájára fókuszál, úgyhogy főként ebből az időszakból voltak itt kiállítva dolgok, leginkább ugye szobrok, festmények, kerámiák, meg mindenféle régi tárgy. Úgyhogy itt el voltam 1-2 órát, aztán mentem tovább. Közben itt a gáton elkezdtem a vonatokat videózni, mert kb. Percenként jön valamilyen vonat, úgyhogy párat itt felveszek. Aztán pedig kitaláltam, hogy megnézek itt egy BMX pályát. Google Maps-on találtam egy skateparkot, úgyhogy el is jöttem ide. Szóval a pályát azt sikeresen meg is találtam, de bementem, és hát volt bent pár gördeszkás, és kiderült, hogy ezt a pályát csak gördeszkával lehet használni, úgyhogy sajnos itt most nem tudtam BMX-ezni, pedig amúgy elég jól nézett ki, ilyen betonpálya volt. Volt benne ilyen púlos rész, meg ilyen piramis, meg egész sok elem volt benne. Hát sajnos itt most elmaradt a BMX-ezés, úgyhogy csak pár képet csináltam róla. Ezt mindjárt ide berakom, hogy mégis hogy nézett ki. Úgyhogy sajnos ez a biciklizés most nem jött össze. Úgyhogy egyelőre most itt a folyó mentén biciklizgetek, aztán majd valami majd lesz. Na, útközben találtam ezt a templomot, Tóji templom a neve, és hát amúgy beljebb most nem fogok tudni menni, mivel 5 óráig van nyitva, és történetesen 10 perc múlva 5 óra. Úgyhogy ezt most kívülről fogom körbenézni, ezt a helyszínt. De amúgy jól néz ki ezzel a kis várárokkal. Meg van itt egy ilyen kis szürke gém is, ha jól látom. Elég sok ilyen fajta madár van amúgy Kiotóban, azt vettem észre.
Hát itt pedig éppen valami osztálykirándulás lehet. Megtörtént a csoportkép a diákoknak, most pedig vonulnak tovább valamerre. Na közben amúgy én pont ide félreültem menni itt a járda szélén. Aztán pont utána jött ez a diákcsoport, itt megcsinálni ezt a csoportképet a templom előtt. Aztán amikor elmentek, amúgy bocsánatot kért ez a fotós csávó, mert amúgy pont ide állt belém, aztán innen csinálta a képeket, meg elég hangosan adta ki a utasításokat. De inkább vicces volt, mint zavaró. Mindjárt ide be is vágom, itt felvettem egy kis jelenetet, aztán lehet hallani, hogy hogyan beszélget. せーの、3、2、1、はーい。撮るよ、ごめんなさい。せーの、はい。最後の1枚、しっかり目開けて。元気よくいきますよ。せーの、はーい。ありがとうございます。あれ、カメラ持った？大丈夫。 Na és közben már itt vagyok megint a Gion város részben. Ugye ez elég közel van a szállásomhoz, úgyhogy itt még kerülök egy pár kört. Hát a mai nap amúgy megint pár kilométer összejött, 36,5 kilométert mentem. Úgyhogy ez is egy jó kis nap volt amúgy. Milyen jól néz már ki, hogy itt a házból kinő ez a fa. Úgy néz ki, mint valami óriási bonszájfa, vagy nem is tudom. De nagyon, nagyon menő. Hát még mindig nagyon jól néz ki ez a városrész, a hagyományos régi japán házakkal, meg ezzel a régi stílusú utcával. Úgyhogy most innen búcsúzok el, majd holnap folytatom még a videókat. Köszönöm, ha végignéztétek ezt a videót is. Sziasztok!